és így csinálták a hatalmas piramisokat. Ezt láttuk, volt ott az egyik piramis, az korrektül lehetett látni, hogy az betonból, betonlapokból áll az egész. Csak hogy 35 ezer éves, azt azért nem árt tudni. Az egyiptomi piramisok meg 6 ezer éves, meg 5 ezer éves, meg ilyeneket mondanak. De ez 30, minimum 30 ezer éves. Ez a viszokai piramis. Ez nagyon nagy. Hát rögtön azt is mondták rá, hogy nem piramis, nem is létezik. Rögtön azt mondták. Na most teszel, ha odamész és megnézed, akkor látod, hogy ez sajnos piramis, haver. Csak ugye a professzor nem is volt hajlandó oda menni megnézni, mert azt mondta, hogy itt kérem, nincsenek piramisok. Pont. Kész. És kész. És miután nincsenek, nincsenek. Ne is próbálkozzál. Tehát ennyire mereven, dogmatikusan bezárkozik, becsukja magára a kagylóhéját, az kész. És nem fog ebből soha kilépni, mert neki el kellene kezdeni gondolkodni. Az már ilyen öregkorban nehezen megy. Fölül kéne vizsgálni a hülye teóriáit, az meg aztán még nehezebben megy. Az egészen dobhatja a szemétbe, így is mondhatjuk, így ahogy mondod. De most van ebből még ebből a képből egy néhány, csak meg kéne találni őket. Itt a tüzelemnek a belső struktúrája látszik, és az látszik, hogy a külső felületen már egy ilyen folyamatos időrendszer látszik, de ez egy egydimenziós idő, nagyon bolond idő, nem olyan, mint amit elképzelsz, mert az egydimenzió az neked egy szál. Csak hogy az egydimenzió, mi az, hogy dimenzió, még azt sem definiálták becsülettel. A magyar megfelelője nagyon jó, tudod te? Hogy mondják magyarul a dimenziót? Kiterjedés. És ez pontos. Azzal kezdtem, amikor elkezdtem, hogy dinamikus valaminek kell lenni az egészben. Mozgó, terjedő, működő valaminek, nem egy statikusnak. Hát kérem szépen, a kiterjedés az dinamikus. Ugye végig tetszik gondolni, hogy benne van a szóban a terjedés. És merre terjed? És mi? Úgy sem fogod elérni, hogy a ki az, ami terjed. A Bibliában egy mondat van végig nagybetűvel írva. Vagyok a ki vagyok, nem aki. Már az angolban úgy fordították. Tehát az angol Bibliában már az van, hogy aki. Nem, a magyarban az van, hogy vagyok a ki vagyok. Én vagyok a ki. Kifordítom a mondatot, hogy értsed. Reiki. Az a ki, az egy erő. Megvan nekünk, neked is megvan. Minden magyarnak megvan. Mert hogy? A másik erőt hogy hívják? Csi. Igen. És nincs neked az meg, hogy kicsi? Hát dehogy nincs meg. A kicsi, az a két erő együtt. Mind a kettő parányi forrás és hatalmas kiterjedés. Egyszerű hasonlatot mondok. A mobiltelefonod egy kis műszaki vacak, egy ekkora, és mekkora hullámtere? Hát sok kilométerre még a vevő veszi. Nem odáig megy a adásod, hogy eljusson a barátnődig, mondjuk New Yorkba, hanem csak az átjátszóig, és az átjátszó majd a megfelelő trükkökkel tovább játsza, de az a helyi telefonközpontig jut el magyarul, de eljut, és ez egy rádiótelefon, és ez a hullámtér, ez nagy. Ugyanazért nagy, mint a nagymama. Ugyanazért nagy. Tehát a forrás kicsi, a maga a telefonod az kicsike, de a hullámtere az végtelen nagyra nő. És ugyanerről van szó. Ugyanerről. Na most, ha tovább megyünk innen még, itt lehet látni a kiterjedést, így néz ki a hullámtere egy tűzelemnek. Nem játssza le sajnos, látom, hogy ez a lejátszó nem játssza le. Így néz ki belülről egy részecske, így néz ki a téridőnek, a Szentléleknek az egy eleme, tehát egy dimenzió, olyan, mint egy csigaház, de ilyen furcsa csigaház. Hallottam egyszer egy nagyon aranyosat, egy néni azt mondta, megcsinálta a parlamentet csigákból. Csigákból összeragazgatta az egész parlamentet. Ezzel szórakozott. És kérdezték hogy tőle, hogy miért csigából csinálta? Hát mert az az Istennek a legtökéletesebb állata. Ez a néni tudott valamit a teremtésről. Tehát nem csak hitt benne, hanem tudott is valamit. És ha megölöm a csigát, szabad? Hát persze. Hát persze. De hiába valóan ne tedd.
Értem. Hiába valóan ne tedd, ne öldökölj hiába valóan semmit. Szórakozásból ne tedd, ez a lényeg. Mert ha megeszed, mondjuk, és van, aki szereti a csigát megenni, az megeszik. Nem a mesztelen csigát, hanem a másik, a jéti csigát, azt szokták, a franciák imádják. És drága pénzért meg is veszik. Na nézzünk még valamit, és ez a vízelem. Ugye megnézed akkor, mit látsz rajta a vízelemnél, kívül van a nulla, és belül egy változó valami van, mert ez mindig nő. A nulla mindig kívül marad, az a legrégebbi múlt. A keletkezés pillanata ott terjed a felszínén, de ha jobban meggondolod, akkor ez egy pont. Az egész terület is egy pont. Kicsit vad, pont és nagy. Igen. Ez fizikában van ilyen, hogy szingularitás, pontszerűség, hát kicsit nem lehet megérteni. Ezt nem is akarom elmesélni, mert bonyolult. De ez egy terjedő valamit, látszik az az egye, az a fénysebességgel terjed minden irányba, és középen az a száma az egyre nő, ugye, mert oszcillál első, második, harmadik oszcillációig van lerajzolva, de a végtelenségig gyártja ő magát, és terjed kifelé. Ez a vízelem. Ez a létezésnek az első állapota, ezek aztán elkezdik egymás forrásait lögdösni, akkor lesz a tűzelem, aztán levegőelem, és akkor, amikor megvan a levegőelem, akkor kezdődik igazából az a teremtés, amit mi már valamilyen szinten teremtésnek gondolunk. A Szentlélek az egy üres, fekete semmi, ott nincs. Ő maga fény, de nem láthatja senki, mert még nincs, aki lássa. Tehát miután nem csapódik bele egy szembe se, mert nincs is még szem. Nincs ember, nincs állat, nincs, aki érzékelje, nincs senki. Egy üres, fekete sötétség van igazából. Mert hogy csak akkor érzékeled te, mint fényt, amikor bele csapódik egy ilyen a szemedbe, nagy sebességgel, és megüti a látóidegedet, és akkor kezdesz te valamilyen fényt látni. Ez a lényeg. Most a fény az nem elektromágneses hullám, bár most már azt tanítják 100 éve, mert se nem elektromos, se nem mágneses, és nem is olyan hullám, mint amit magyaráznak. Szóval csak ezek a bajok vele, semmi más. De rá fognak jönni a fizikusok, még egy kicsit kell nekik ezen törni a fejüket, emlékezzetek rá, majd 15 év múlva körülbelül rájönnek. Ha holnap nem sikerül az a balhé, ami holnap indul. Ha nagyon sikerül, akkor már nem tudom neked bebizonyítani. Ez már volt, kilépünk innen. Van még könyvtár, amit még megnézhetünk. Van még érdekes idő. Ó, még van egy kis időnk. Mennyi ebből följebb egyen? Ott. Van még a lélekszál, ez nagyon fontos. Abba menjél bele, légy szíves, a középső könyvtárba, abba. És kattints rá, igen. Na, mi van? A néprajzunk ezzel tele van. Sormintának, meg mit tudom, minek mondogatják ezt, ez nem más, mint a százszerű univerzum. Tehát az univerzumban ezek az paradicsom vagy almaszerű formák, ezek a létezés, nem létezés között oszcillálnak, tessék észrevenni, ezzel látszik az is, hogy egyik létezés, másik, egyik, másik, egyik, másik, de azért van közt az a szünet, az a kis dudor, akkor a másik oldalon létezik. Tehát ezek felváltva léteznek a két univerzum között, amik között együttennyi eltérés van mindig, mert nem tud másképp létezni. Ez olyan, mint az inga órának az ingája, egyik végállás, másik végállás, egyik végállás, másik végállás. Tehát így megy egyik oldalról a másik oldalra állandóan ez a létezés, és ez tartja fönn a világot. Nagyon fontos. Ez a kis parányi valami, ez tartja fönn az egész világegyetemet. És az a nagyon érdekes, hogy ő maga transzcendens, tehát megfoghatatlan. És ezen alapszónak az összes vallások, az összes ezen alapszik, csak már töredékes a tudás. De amikor idejöttünk a Földre, még űrhajókkal, még értettük ezt. Aztán utána egyre sötétedett az emberiség. Én nyomokban megtaláltam Platonnál, meg megtaláltam egy csomó helyen, mondjuk a Védák könyvében nagyon jókat találtam, nagyon pontosan le van írva, hogy működik, de már a fordító szépeleg. Tehát én a szépelegesnek azt mondom, hogy valaki nem ért hozzá, de nagyon jót akar írni. És akkor ilyen vallásnak gondolja, materialista, amit tudom, hát ez valami vallási dolog, és akkor ír oda valami. És akkor már nem jó, mert megnézem az eredeti szöveget, ott hibátlan.
a fordításban már tele van ilyen, hát ilyen szépelgéssel. Tehát például az Upanishadokat érdemes elolvasni, de nem a Krisnásat, hanem a régebbiet. Régebbi változatát, hol is jelent meg, a Herikonnál azt hiszem jelent meg annak idején, vagy 20 évvel ezelőtt. Talán még könyvtárban megtalálod, és Upanishadok, vagyis hogy a titkos tanítások címmel, és abban nagyon precízen minden le van írva. Mindjárt egy érdekes, ez egy indiai valami, és képzeld el, mivel kezdődik. Az első, mi benne, az Isha Upanishad. Miért mondom én ezt, miért fontos? Na mit gondolsz törökül, hogy hívják Jézust? Isha Pur és Samu Vogmu. Igen, csak hogy az Isha az nem bizonyt jelent. A törökben megvan, megtaláltam. Úgy hívja Jézust, hogy Isha. Mert Isha profétának hívja, és tiszteli. Isha proféta, Isha. Isha proféta. Isának hívja. És ez az Isha Pur, Isten, Pur és Hamu vagyunk, érted? Tehát ez ezt jelentette, de már aztán ezt félremagyarázták nekünk. Tehát az Isha proféta, az kérdésszerű valami, ilyen golyócskákból álló szál, ami oda vezet az Istenhez. És az állatoktól is oda vezet egy szál. Ez a lelkek, hogy vannak összekötve az isteni rendszerrel, azt ábrázolta le. Óriási. Hát ilyet nem láttak sehol. Hol vannak ez a pszichológusok? Magyar sámán? Nem. Ez egy indián sámán. Indián sámán. Rokonunk, persze. Ők tudják is. Dakoták is tudják. Hát a nyelvük az olyan közel áll, hogy nagyon. Igen. Hát megértesz egy csomó szöveget, amit a dakoták mondanak. Igen. Persze, mert ők is ateisztról származtak el, meg mink is ateisztról származtunk el. De egyébként még ateisztról, igen, nem Atlantis, ateiszt. Ateiszt az egy óriási nagy földrész volt a Csendes-óceán közepén, csak elsüllyedt. A holdütközés után elsüllyedt. Atlantishoz hasonló? Az Atlantisnak nem, neki pont a hold. Az Atlanti-óceán közepén volt, és az egy kisebb volt sokkal, az egy nagyobb szigetnek mondható volt, és az a Gibraltártól még nyugatra volt, és pont annak menne ki a hold. Az pont annak menne ki a hold, 13.600 évvel ezelőtt ütköztünk össze ebből a holddal, ami most a Föld körül kering, csak súrolta a Földet, azért csinálták a piramisokat, hogy a holdütközést elkerüljék. Tehát a Földnek módosították a pályáját. És képzeld el, hogy az Arvis órában az a mi saját történetünk, a mi egyházunknak szent könyve is, tőlem indult el egyébként újra az útjára, és mert elveszett, és tőlem indult újra, mert minden létezhetővel megpróbálták eltüntetni. Igaz, hogy abban mint a Tarihi Üngürüst is megpróbálták. Pereskedéssel, mindennel megpróbálták el. Az a Tarihi Üngürüst, az törökül van, és azt jelenti, hogy a magyarok története. Na, azt minden eszközzel föl akarták számolni. Rajta van a Univerzitas CD-n, ha valakit ismer, meg még az Arvis Ura is rajta van. Jobban megnézed, akkor találsz rajta Arvis Urát is, és nagyon érdekes dolgokat. Az a neve, hogy Univerzitas, majd itt az előadás végén, hogyha valakit érdekel. Meg az őselemekről is vannak ilyen filmek, amik ilyen 40 perces filmek, 8 darabban két DVD-n, 2001. Megveszed 8 darabot, még nézed 40 percenként, őrület. És szépen el van benne mondva, ugyanez csak nagyon szisztematikusan fölépítve, tehát nagyon, nagyon pontosan. Tehát visszatérve, nézd meg, hogy a szarvasokat egy másmilyen lélekszál köti össze, mint az embert, a lelkeket általában. Így néz ki egy lélek, ez egy isteni lélek, ez egy kígyó, és a kígyónak a lelke is ilyen szálakkal van összekötve az Istennel. Tehát tessék észrevenni, az állatokra azt mondja a Biblia, hogy lelkes lények. Igen, mert lelke van neki, nem lelketlen, hanem lelke van neki. És itt ábrázolja az indián sámán, ahogy ő látja, hogy hol a csörgökígyó össze van kötve az Istennel, fönt egy sas, meg ott nem tudom az micsoda ott fönt, ez erről fogalmas is, hogy micsoda, de valami központi nagy rendszerről lehet szó, mert hogy egy ilyen nagy interfésszel csatlakozik be a... Tehát ez egy nagyon más... Itt van még ilyen nagy, látod? Ez az isteni lélek. Tehát ez is valami isteni lélek becsatlakozás, valami fontos dolog. De még nem tudjuk, hogy micsoda, de az is egy ilyen érdekes, az a furcsa szitakötőszerű, furcsa valami csoda, amit oda rajzolt.
ez egy nagyon izgalmas, még ugyanebben a könyvtárban találunk dolgokat. És azért nagyon érdekes, mert a Planck felület az nagyon érdekes. Most derült ki, hogy utána számolgattak a Planck felületnek, és ameddig ilyen mínusz 12-en pontosságig csinálták, akkor egy sima felületnek tűnt. És most már lejutottak egészen 10 a mínusz 33-on centiméterig, és egy ilyet kaptak felületnek. Hol van ez meg a mesénkbe? Na, tudod, mit kell a királyfinak megszerezni a végén? Legyőzöd a hétfejű sárkány, de ahogy nem tudod, tudod te. Minden tudsz. A tündérilomát az az egyik, amit meg kell szerezni, még mit kell neki megszerezni? Almát. Az aranygyapjút. Ott van. Mert ez nem más, mint a részecske felszíne, úgysem fogod elhinni. Tehát egy neutronnak a felszíne. Igen nagy nagyításban, tehát itt van, így néz ki, már most kiszámolták a Planck felületet, igen, így néz ki, és ez nem más, mint a mesékben az aranygyapjú. Ha elnézel, olyan, mint egy gyapjas felület. Hát ez azért aranygyapjú, ez aranyszínűnek látod, hogyha lemész. Parasikon le lehet menni, meg lehet nézni, hát azt mindenki nem tudja megcsinálni, de akinek sikerül, nagyon érdekes. Volt ilyen meditációs kazettám, hogy le lehetett menni, megnézni az atomokat, fantasztikus. És le lehetett megnézni, és ha lementek ilyen materialisták, megőrültek tőle, mert ő kérte, hogy ő a mit tudom, hogy milyen atomot akarja látni, és akkor megmutatták neki. És akkor, ajaj, látta. Hát mondani már semmit. Ilyenkor a mondásnak vége, akkor lejutsz odáig, akkor vége a meséknek. Tehát akkor olyan helyzetbe kerülsz, ha nagyon hitetlen vagy, akkor is rögtön hívő leszel. De nem azért, hogy elkezdesz a templomba csúszni, mászni, nem. De attól kezdve te már mindent tudsz a világról, ez a megvilágosodás. Egész fantasztikus. Amikor lejutsz a megvilágosodás szintjére, annak is van vagy 12 szintje. De amikor lejutsz a megvilágosodás szintjére, akkor már meg tudod nézni az atomokat, meg tudod nézni a lelkeket, meg tudod nézni az emberek auráit, meg mindenféléket meg tudsz nézni, és eljutsz a tudásnak egy másmilyen fokára. Mert ugyan én nem tudom, hogy abban hány darab forrás van, amiben tudom, hogy egy neutronban 740 000 forrás van. Annyi dimenziós. Egy neutron. Vagy egy hidrogénatom. És képzeljétek el, hogyha egy hidrogénatom milyen baromi sok dimenziós, mikorra fognak eljutni a háromdimenziósok odáig? Hát már az egyetemen azt mondja a professzor, hogyha valaki a negyedik dimenzióról beszél, az gyanús. Hogyha azt mondja, hogy látja is, az már biztos, hogy hülye. Így tanítják. Tehát ez így nem is lehet eljutni soha a büdös életbe. Tehát görcsösen ragaszkodik valamihez, és onnan nem fog tovább lépni. Nem fog. Nem rossz ember ő, mert bizonyos dolgokig eljut, és azt nagyon precízen tudja. Rendben is van. De bizonyos dolgokig sosem fog eljutni. Tehát odáig majd eljutnak ezek a bolondok, ezek a hülyék, aztán néhány olyan professzor lesz, aki ezt gyanakszik, megnézi, megvizsgálja, és akkor nagyon lassan-lassan beszivárog a tudás, mert mindig így működött. A konzervativizmus az mindig visszatartja a világot. De kell, mert fék. Tehát azt ne gondolt, hogy az rossz. Ha nincs fék, olyan, mint ameddig nincs lejtő, nincs nagy baj. Érted? Mész a síkon, nincs nagy baj. De mondjuk elérsz a lejtő tetejére, és lefele kéne menni. És a motorféket nem tudod használni rendesen, mert ügyetlen vagy, mert azzal kell fékezni igazából, de ha nem jól csinálod, akkor annyi, és mondjuk eltörik a sebességváltód, mert bénázol, tudod, ahogy szokták megszámolni a fogaskerekeket, ismered a hallani, hogy krács, ilyet csinál az autó, azt azért csinálja, mert megszámolja, hogy hány fogaskerék van a váltóba, végig darálja, és hogyha pekje van, el is törik, ha eltörik, akkor meg elkezd lefele menni az autó a lejtő. És ha nincs rajta fék, hát akkor nagy gáz van. Egy darabig élvezed. Ez olyan, mint amikor a Szerjózsa kiugrik a Lomonoszov Egyetem tetejéről, és esik lefele már vagy 20 emeletet, eddig jó. Hát ez is az, te mész lefelé, egy darabig élvezed, aztán már nem. Szóval aztán már gáz van. Tehát visszatérve, egy egészen fantasztikus közelítés, ez a tudományos vonal, ezt nem mi csináltuk. Ez a tudományos vonal, tehát már az aranygyapjúig eljutottak. Egyébként a igazi
igazi kutatók, matematikusok, fizikusok egy helyen jutottak el a tudásba, ahol én igazából csak ilyet megtaláltam, azok a Meru nevezetű weblapnak a szerkesztői, azok eljutottak a forrásig, de aztán eltévedtek. Tehát nagyon bele, már vagy 10 éve, 15 éve beletaláltak a közepébe, aztán eltévedtek. Tehát valahol vakvágányra mentek vele, de nagyon pontosan eljutottak a jó felé. És már majdnem jó, amit csinálnak. Kicsit kellene rajtuk koszogatni, de nem baj, hogy nem jöttek. És ez nagyon fontos, ez az Ayurvédában van, az a gyógyítással van kapcsolatban. Ezt a Novák András rajzolt ezt a rajzot, aki az Édesvíz Kiadónak az igazgatója, akivel én úgy régen beszélő viszonyban vagyok, sőt, volt egy idő, még hívott is engem, hogy menjek oda dolgozni hozzá, ilyen szerkesztőnek. Én újságíró is vagyok már nagyon régóta, az UFO magazinban olvashatod a cikkeimet. Ilyen tudománytalan lapokba írok, ezért veszi a NASA például a két példányt vesz belőle mindig, mert előfizetők tudom. Úgyhogy érdekes módon azért olvassák ezeket a cikkeket, mert már nagyon idegesek. Volt, hogy ilyen kutatók elrohantak hozzám, beültek a kocsiba, és ide rohantak hozzám, Szlovákiából, egy orosz, mert hogy pontosan telibe kaptam az ő kutatását. Leírtam egy cikkbe. Jó, de az titkos volt. Na jó, na de hogy a gondolat nem zárt, arról beszéltünk. Én benne ülök az ő gondolatában, le is írtam. Hát ettől olyan ideges lett, mint a fene. Mert ilyen radioaktív hulladék megsemmisítéssel vannak elfoglalva, és ez egy nagy titok, hogy őrült, nagy üzlet. És én meg elmondtam, hogy kell csinálni. Nagyon ideges lett. És itt van, tessék csak megnézni. Két valamiből indul a teremtés, ha tudsz egy nagyobbat csinálni belőle, az nem baj. Van ebből egy nagyobb? Pozitív, ez nem van? Nem. Lehet nagyobbat csinálni belőle? Húzd föl. Ez az! Nagyon jó. Fönt látsz két valamit, a Purusa és a Prakriti. Ez a két őselem. Mi lehet ez? Hát a tűz meg a víz. Ez a két ősteremtő. Ezek, vedd észre, hogy egy fekvő 8-asból indul az egész történet. Ez pontosan az a forma, amiről beszélek. Ez egy végtelen forma. Csak ez így végtelen. Ez egy ilyen örökösen önmagába visszatérő valami, igen, de a forráspontban, amikor keresztedődik, akkor megkettőződik. És elkezd két állapot között billegni. Az a megnyilvánult. Ameddig nem kereszteződik, az a megnyilvánulatlan, amikor kereszteződik, az a megnyilvánult. Keletkezik belőle mi? Egy hadszínű lótusz. Láttuk? Az volt az a függvény, amit mutattam nektek. Az egy függvény, tehát az nem egy ilyen fantázia, hanem ez függvény. És ez így működik. És akkor ez keletkezik belőle. Pont ez a hadszínű virág keletkezett belőle, mondtam, hogy itt a mahad. Na, ott van a mahad. A mahadból keletkezik egy ilyen zárt virágkehely valami csoda. Hát az a zárt virágkehely, ez nem más, mint az isteni lélek. Azt ő úgy hívja, hogy Ahamkar. Ez az isteni lélek, Ahamkar. Ahamkar, ez az isteni lélek. Ez az isteni lélek, amiből aztán születik háromféle dolog. Vedd észre, itt kezdődik a mi világunk. Addig a mi világunkról még szó sincs. Ez a tamas nevezetű fekete bogyó, ez az anyag. Ez a rajas, tessék észrevenni, hogy 8-as szimmetria, és nyilakot rajzolt körbe-körbe. Tehát ilyen körbe... Próbált ábrázolni, ez mozog, ez nem statikus. Hát azt mutattam nektek, hogy ez körbe-körbe, hogy másolódik. Ez egy mozgó, dinamikus valami. Ezt hívja úgy, hogy rajas, ez nem más, mint a fény. Fénykvantum. Képzeld el, hogy a fénykvantum szerkezetét ismerték az ókorban. Nem úgy, ahogy ma, hogy elektromágneses hullám, és akkor rajzolgatnak olyan bénaságokat, hogy fogom a fejem. De olyan bénaságokat rajzolnak, hogy szörnyű. Hát de Műszaki Egyetemen volt előadásom, kirohant egy fizikus rögtön, amikor bemutattam, hogy gyerekek, hát itt a függvény rossz. Kirohant, mert ezt másolják 50 éve egymásról. És nem vette senki észre, mondom, hát hányos kaptatok gyerekek? Hát egy akkor egyes, hogy kilóg az osztálykönyvből. Hát miért nem tetszett ezt jobban odafigyelni, mert van egy polarizált fény, az egy színusz hullám. A nem polarizált fény meg egy ilyen rugó, mint a füzetben, amilyen van. Mondom, hát persze, csak ez nem megy át az X-tengelyen. Vagyis, hogy nem is rezeg, ez csak forog. Rájöttek, fú, kirohant. Azt kirohant, komolyan kirohant. Hülyeség, és kirohant.
utána még vagy két évig járt az előadásomra. Úgyhogy aztán meggondolta, hazament és meggondolta. Rájött arra, hogy mégsem olyan nagy hülyeség, hanem azt a hülyeséget másoltuk egymásról. Tudnék, hogyha egy ilyen színuszfüggvény megcsavart volna, még elhinném neki, de nem megcsavart egy színuszfüggvényt az X-tenger körül, hanem egy rugót így körbetekert körülöttem, mondom, de ez csak forog. De nem, de ebben szó sincs arról, amit te mondasz, mert ez nem rezeg. A rezgés mindig átmegy az X-tengelyen. Tehát elrontotta, de piszokul elrontotta, nem ismerte be magának se, hát egy nagyon rossz, amikor rájössz, hogy nagy marha vagy. Hát az borzasztó. Én nekem sokszor előfordult az életemben, amikor rájöttem, hogy Úristen, de nagy hülye vagyok. De jó az, amikor fölismered, utána már nem vagy hülye, mert rájöttél. Tehát ez jó, de van most a 20. század ember nem bírja beismerni a tévedését, inkább belehal. Inkább megdöglik, mint hogy elismerje, hogy tévedhetem. Ismeritek, lát többen is mosolyognak, ugye? Ismered a feleséged is, ugye? Belehalamba, ha nincs igaza. Ugye? Én már úgy kezdek minden mondatot otthon, hogy igazad van. Persze, persze. Így nincs probléma. Még megkérdezem a feleségemtől, mit akarok? Olyan aranyos. Most már nevet rajta. Először nagyon mérges volt, mert mindig azt kérdeztem, de mit akarok? Megmondod és megcsinálom, persze, hajjaj. Igen, mert hogy állandóan győzött, és már annyira az agyamra ment ez a győzés, egy mondaton belül mindig igaza volt. Hát mondom, jó van, na. Hát azért én is veszek ám levegőt. De lehet igazad, nem mondtam, hogy nem lehet, de hogy neked mindig ennyire igazad legyen. Na hát, na. És akkor utána elkezdtem mondani, hogy jó van, akkor én nekem nincs akaratom, mindent te mondasz meg. Hú, bajba voltam. Mert csak akkor lett valami megcsinálva, megmondta, hogy mit csináljak. Ha nem tudta, nem tudtam megcsinálni, mert hülye voltam. Te tudod, majd te megmondod. És akkor utána visszafogta magát. Én sem bántottam őt, ő sem bántson engem. Ennyi. És azóta jót mosolygunk ezen, mert néha kitör rajta azért, hát nőből van, kitör rajta ez a, és akkor már kérdezem is tőle, hogy mit akarok. És mindjárt megtudjuk. Na, tehát ez a lényeg, és itt van valami nagyon fontos még itt a sarokban, ezt még nem mondtam el. Ez a szatva. A bódhiszatva kifejezést már hallottátok, ugye? Az a buddha jelölt. Az, aki buddha jelölt. Ez a szatva, ez nem más, mint a lélek. Ez magyarul a lélek. És az az érdekes, hogy Indiából találtam meg, egyedül a Rigvédában találtam meg, hogy hol van a lélek, hogy működik, hány csatornás, ott megtaláltam precízen. Nagyon precízen megtaláltam. A talamuszban van a lélek, és tényleg ott van. A talamusz az agyat közepében van, egy kis nokedli alakú szervecske az agyalapban, és ez a kis ekkora nokedli alakú szervecske 16 kis nokedliből áll. Lányok, ismeritek? Hogy hívják azt a süteményünket? Aranygaluska. Ugye galuskákból áll egy nagy galuska. Az aranygaluska. És miért hívják aranygaluskának? Mit gondolsz, ha nem aranyból csinálják, hanem dió, cukor, tészta, hát nem aranyból csinálják. De aranygaluskának hívják, mert az a lélek működési elvére ad utalást. Hihetetlen. Tehát nem rosszak a mi őseink, az ősanyáink és az ősapáink. Okosak voltak. Nem a fáról másztak le. Volt egy előadásom a Budapesti Orvostudományi Egyetemen, ez az Átkos határán volt, még van, akkor 90 környékén. Képzeljétek el, a Tümő utcai kollégiumban volt. Képzeljétek el, mind orvostallgatók, de egy csomó ilyen docens, meg prof, meg Ben Schumach volt az előadáson. Tele volt. Olyan 150-200, nem tudom, sokan volt. És megkérdeztem a plebszet, hogy na, hölgyek urak, mondja meg valaki, hogy ki az, aki azt válaszza, hogy ő neki ilyen majomtól hasonló közös őse volt, valami, vagy ki az, hogy az Isten teremtette, de én mondom, az Átkos határán volt, ez nagyon érdekes volt. Tehát még a szocialista gondolkodás még erősen ott volt. Gyerekek, egy se tette föl a kezét a Darwin elméletre. Egy se tette föl a kezét. Tehát neki nem tetszett, hogy az őse a fáról mászott le. Nem tetszett. Képzeljétek el, mert én azt szoktam mondani, hogy nem baj, te ősöd onnan mászott le, engem az én ösömet meg az Isten teremtette. Tehát jó, magánügyed. Az abba hiszel, amba akar. Családban ugyanez volt. Anyacska azt mondta, hogy
ő a majomtól származik, és mondtam, hogy ti a majomtól engem meg az Isten teretek, a unokáim, akkor át hahotáztak. Persze, persze. Ez nem azt jelenti, hogy nincs bennünk a majom szoftveréből. Nem azt jelenti, meg a hardveréből van bennünk. Tehát a Darwin egyébként nem azt mondta, hogy a majomtól származik az ember, ilyet a Darwin nem mondott, hanem azt mondta, hogy a teremtés során az Isten ezt a sorrendet használhatta. Olvasd el a fajok eredetét, és rá fogsz jönni. Hogy ott van, a Darwin vallásos ember volt. Azt mondta, hogy az Isten teremtette a lényeket, csak ebben a sorrendben. És akkor felállított egy sorrendet, amivel lehetett tévedés, de egy, legalább elindult egy úton. És ez nem azt jelenti, hogy a teremtésben nincs evolúció, hogy minden csak így lett kész. Nem. A világot az Isten mindig teremti, most is teremti. Tehát nincs kész. Téged állandóan teremt, mert az összes részecskéd, a lelkedet is ideértve, állandóan a közepéből kifelé keletkezik, és a felszínén elenyészik. És ez a lényege az egésznek, hogy ez egy belülről kifelé állandóan keletkező rendszer, minden egyes részecskéd így működik. Tehát egy pillanat múlva már nem az a részecske, mert eltűnt az a létezésből, ami addig volt. Időtükrök határolják ezeket, tehát ez egy idő ellentmondás, ami a megfoghatóságot okozza, hogy én ezt a tárgyat így meg tudom fogni, azt az időtükrök határozzák meg, ezek ilyen minden esemény tükröző felületek, tehát a fényklantumok visszaverődnek róla, és az elektromos töltések meg egyemek miatt nagyon nagy erők tudnak felépni mondjuk a kezem és mondjuk az üvegdugók között. Tehát ez egy őrült, bonyolult rendszer, amiről nagyon sokat lehet beszélni, nagyon sok mindent lehet ebben elérni, megérteni, hogy működik az anyag, mert az anyag virtuális, nincs. Az időtükör az egy időellentmondás. Belülről, ahogy keletkezik kifelé, ilyen tükröző felületek keletkeznek benne, mert egy időellentmondás van benne, aminek az egyik oldalán mondjuk csütörtök van, a másik oldalán szombat. Persze ez nem igaz, csak hasonlatot próbálok mondani. És ez azt jelenti, hogy nem tudsz átlőni csütörtökről szombatra, vagy szombatról csütörtökre. Egy felület van ott, és ezen a felületen nem tud átmenni még a fény sem, ezért tükröző. Ez a fényt is tükrözi. És ez a tükröző felület az, ami aztán a megfoghatóság látszatát idézi benned. Az indiaiak jól mondogatták, hogy az univerzum Isten álma. Az univerzum Isten álma. Álma, gyönyörű. Tehát, hogy megálmodja az egészet. Téged is álmodik, meg engem is álmodik, meg az asztalt is álmodja. De szép, ugye? És ez a dolog nagyon szépen belátható, megérthető, hát még sok kutatás fog odáig elvezetni, mire az emberiség idáig eljut. De ha űrhajózni akarunk, akkor ismerni kell a párhuzamos univerzumokat. Amennyiben ismerjük a párhuzamos univerzumokat, el tudunk menni, ha nem térnem idő rétegbe, akkor már el tudunk menni a szomszéd csillagokig, sőt a galaxis túloldalára is. Hatalmas galaxisban él, kering a nap, amin körülöttünk élünk, mi. A nap az, a galaxis közepétől vagy 25 ezer fényévre van, az, hogy a fény is 25 ezer év alatt ér ide onnan. Ott egy fekete lyuk van. Van arra információnk, ennek a neve Uranus, nem Uranus, Uranus. Egy nagyon kedves pap kollégám, öreg pap kollégám írt egy könyvet, az Atlantis időszámítása Bibliában, ahol leírta azt, hogy az eredeti Biblia szövegekben erről még volt szó. Csak később ezt szépelekték, elsimliskedték. Tehát mit tudom én, meg volt határozva, hogy 422.524 év, akkor arra lefordították úgy, hogy régen. Értitek, hogy mire gondolok? Tehát elveszett belőle a lényeg, mert mindig szépelektek egyet. Tehát bonyolult volt neki, puf, nem kell az ide ez a szám, puf, kidobta. És így veszett el a lényeg, pont. Az ördög mindig a részletekbe tevékenykedik. Tehát kicsi, lényegtelen dolognak tűnő dolgot eltüntet. Az közben az volt a lényeg. És akkor így érthettük volna a világot. Nem elhisszük, hogy így működik, hanem értjük, tudjuk. Így működik. Ez jó dolog, ha értjük. Nem kell rémségekbe lenni, értjük. De, hogyha értenénk, akkor a térenergia, ami a Szentlélek maga, az nem lenne olyan nagy titok. És abban semmi kárt nem csinálunk, hogyha egy elektront keringetünk vele, hiszen a keringet így is az elektronokat. Kicsit hosszabb úton keringetjük,
és soha nem kell villanyszámlát fizetni. Jó lenne, lányok? Bizony, jön a sárga csekk, és majd rájössz. És ez nagyon fog emelkedni. Nagyon gyorsan, és nagyon fog emelkedni. Tehát most, én már nagyon régen, már 20 éve kutatok térenergiát, először az elméleti részét, mert tudni akarom, hogy mit kutatok. És utána a gyakorlati részét, már vannak működő dolgok. Igen, lehet perpetuum mobilét csinálni. Igen, lehet elektromos áramot nyerni belőle. Igen, mert már ilyen kutatások vannak, és működnek is. Láttam, én magam megcsináltam, meg láttam, működik. Tehát lehet ilyet csinálni, még nem arra alkalmas, hogy szériába gyártsuk, de rövidesen. Nagy veszélye van, nagy veszélye van, meghalsz, bizony, nagy veszélye van, rögtön a torkodra teszik a kést. Tehát ott kezdődik a baj, hogy én humán módon át akarnám neked ingyen adni, de mindent megtesznek, hogy ezt ne tudjam megtenni, mindent. Hát elsőnek átvágják a kutatók torkát. Ugye, hát körülbelül 20 ilyen kutató haverom hagyta már ott a fogát. Magyar. De külföld is egy csomó. Tehát lesik. Hidd el, hogy lesik. És abban a pillanatban valami olyan igazi jó fölmerül, már is tüntetik el a süllyesztőbe, és nyúlják le az ötletet. Mert üzlet. Nagyon nagy üzlet. A tudás hatalom. És ezt a tudást humán jó szívvel az ember megpróbálja átadni a másik embernek, de mindent megtesznek, hogy ezt nem tud megtenni. És a humán az olyan tudott, hogy ötös találatom van, ötös találatom, és lobogtatja a cédulát. Kikapják a kezébe, szia. Érted? Mert hogy boldog, hát a humán az boldog tud lenni, a ruhán az már nem tud lenni. Tehát azért szkeptikus, az nem tud boldog lenni, az mindent fikázik, de már nem tud boldog lenni. Nézd meg, hogy egy csomó ember így él, nem tud boldog lenni. És én tudok boldog lenni, csak ez a veszélye, hogy elmondom, és abban a pillanatban, hogy elmondtam, nincs határ. Tehát azt gondolod, hogy hát ilyet még se csinálod, ingyen el, hogy csinálod. Népsor kialakul a felsorolni, hogy gyanús körülmények között hányan vesztették az életüket. Gyanús, nagyon gyanús körülmények között, bizony. Hát én rosszakat láttam a jövőben, ha enged kérdezem. Rosszakat láttam a jövőben, de ezt majd egy másik előadáson mondom. Van könyv, meg CD, ha valakit érdekel, hogy hátul a táskában, és akkor lehet vinni ebben. Nagyon érdekes előadások is vannak a filmen, meg nagyon érdekes könyvek, két. Egyik a lélekprosztó, másik az a, amit mondtam, hogy a teremtés a Bibliában, hogy mondja a teremtést. És az időszámítások, köszönöm, hogy elkérdeztem.